jössz. Jó, állj, Rex, állj! Úgy gyere Józsika, nagyon lassan közel. Gyere nagyon lassan közel. Állj, nem szabad! Fújj! Ne. Gyere, simogatj. Gyere, szépen simogatod. Ez. Nyugodt, kutya. Nyugodt. Gyere el tőle. Gyere el. Jön. Ül. Rex. Azaz, gyere Józsika! Hosszad a izéket! Ül! Nyugodtan veheted közelről is. Nyugodtan, gyere! Csapkodj vele! Gyere! Fogja! Fogod Csimi! Fogod! Gyere, üssön! Üsd a fejét, nyugodtan! Üsd rá, bassz rá! Azt, gyere! Fogjad! Jó, állj meg, Józsika! Állj meg! Engedd! Rex! Jó! Messziről indítom, Józsika, tartsd előre a kart, így oldalról. Gyere, fogjad! Üssen, Józsika! Fogjad, gyere! Fogjad, gyere! Fogjad, fogod, jó! Engedd! Rex, engedd! Engedd! Jó. Tedd le a kart mindent. Gyere! Ül! Fekszik! Gyere, próbálj nekem támadni. Jó. Ül. Gyere lassan. Meg kell simogatni, gyere. Nyugodt. Gyere lassan. Gyere. Gyere, nyújts fel nyugodtan. Jól. Ügyes, okos. Jó. Finom. Mennyi perc maradt még? Vége? Ó, még csak 4 perc ment. Jó, ennyi elég.